This is why I'm hot. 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 I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why I'm hot. This is why I'm hot. I don't gotta rap. I could sell a mill saying nothing on the track. I represent New York. I got it on my back. And just say that we lost it, so I'ma bring it back. I love the dirty, cause niggas show me love. The ladies start to bounce as soon as I hit the club. But in the Midwest, they love to take it slow. So when I hit it, I watch them get it on the floor. And if you need it hypey, I take it to the Bay. Frisco to Sac Town, they do it every day. Compton to Hollywood, soon as I hit LA. I'm in that low, I do it the Cali way. And when I hit the Shy, people say that I'm fly. They love the way I dress, they like my attire. They love how I move crowds from side to side. They ask me how I do it and simply I reply. This is why I'm hot. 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 I'm hot cause I'm fly. Sziasztok, Molnár Péter vagyok a pitbike.hu-tól. A mai napon a Pisterpo LX-er 160-as gépét mutatnám be nektek. Íme itt van a gép, teljesen spontánul épp itt állunk. Nagyon fontos megemlítenem, hogy ez a gép egy 2010-es verzió, és nagyon sok olyan újdonságot tartalmaz, amit eddig a pitbike-ok nem mondhattak magukénak. Első ránézésre, ami szembe tűnhet rögtön nekünk, az, hogy ezen a pitbike-on bizony egy nagy motorékhoz hasonlatos himba rendszer van. Itt láthatjátok ezt a himba rendszert. Ez nagyon fontos nekünk, ez a himba rendszer, mert a kisebb gödröknél sokkal finomabb megindulást biztosít a hátsó lengőkarnak, ezáltal kímélve magunkat és sokkal jobban bírjuk kondiba, tehát jobban tovább tudunk motorozni. Még nagyon spéci rajta, és személy szerint elsőn nagyon megtetszett ez a berugó kar, ami az eddieknél sok erősebb és alul nyílik ki, nem pedig fölül, mint a régebbi pitbike-okon. Kicsit visszatérnék erre az oldalról is, erre a központi rugóstagra, ugye, ami a himba rendszerbe végződik. Amit itt nagyon láthattunk, ezt nagyon okosan kitalálták a Pisterpo mérnökei, minden oldalról bebugyolálták, alulról is védik, fölülről is védik, igazából a kerék, amit ide szól, sarat, homokot, kavicsot, az mindentől védve van itt a központi rugóstag. Itt láthatjátok, számtalan állítási lehetőség van ezen a központi rugóstagon. Ezzel a két tekerentyűvel állítjuk a lassú és a gyors berugózást, és ezen kívül tudjuk állítani természetesen a visszacsillapítást is, a túloldalt alul. Ami még forradalmi és egyik pitbike-on sem volt eddig, ez a légszűrő ház megoldás. A karburátorról nem a megszokott szivacsos légszűrőt találunk, hanem egy könyökcsővel, egy gumikönyökcsővel, egy légszűrő dobozban, tehát ülés le, és alatta a légszűrőház. További személyes kedvencem a mindenfelé feltűnő apró Pisterpo logók. Például itt ezen a hátsó fékmunkahenger tartályon egy ilyen kis nagyon szép fényes lemezen, és ez hátul a féknyergen is, és a féktárcsákon is föltűnnek ezek a tetszetős kis logók. Ha már itt a keréknél járunk, muszáj megemlítenem, hogy gyárilag nem a megszokott 60-114-es első abroncs mérettel jön ki a motor, hanem 70-114-essel is. Ez a maximum, ami itt még elfér az első villánál. Teljesen megszokott a mai pitbike-oknál, a versenyszintű pitbike-oknál, hogy az első villa minden irányba állítható, tehát a berugózás és a visszacsillapítás is teljesen állítható rajta. Ez a legújabb generációs 160 köbcentis GPX motor. Láthatjuk a két darab olajhűtőt, amit eddig még pitbike-on nem alkalmaztak, hogy egy olyan elrendezésben van,
mint a nagy motocross motoron a vízhűtő, tehát mind a két oldalt van egy-egy olajhűtő, ezáltal megfelelő hűtést biztosít a blokkunknak. The money in the bag, we in the big spin and see my pimpin' never drag.